No, elkezdtünk egyre többet haladni az irányváltásokkal. Ugye átnéztük azt a lehetőséget, amikor az van, hogy hátul oldalt külső séta, és elől oldalt lezár. Nem kell bele sok diszociáció, de a pici elősegíti azt, hogy először a mellkas fordul, aztán a testem alsó része fog fordulni, és már is könnyebb. Ugyanez működik a másik oldalt is. Hátul oldalt külső séta, elől oldalt lezár. Illetve, ha megcsináljuk négyszöglépésekkel ezt az egész kombinációt, akkor akár külső sétában vagyunk, akár nem, ugye visszalépéskor rá tudunk fordulni, és ebből tudunk fordulni egy keveset. Még nem mondtuk el eléggé aktívan, de ezek a mozgások, irányváltások hátrafele is működnek. Például meg tudjuk azt csinálni, hogy hátul oldalt külső séta, elől oldalt testsúlyt, oldalt lépek, testsúlyt, magam köré testsúlyt, magam köré testsúlyt, és hátul oldalt visszaállok a táncirányban. Ez egy teljes kombináció, ezt megcsináljuk még egyszer a másik irányba is. Hogy fog kinézni? Hátul oldalt külső séta, elől oldalt testsúlyt, oldalt testsúlyt, magam köré még egyszer, megérett, és hátul oldaltal visszakerülünk táncirányból táncirányba. Köszönjük szépen, a tapsot nektek!